Sziasztok! Igyekszem minden kéréseteknek eleget tenni és bepótolni mindent, amit az elmúlt néhány hónapban kértetek és kérdeztetek, így ezért a mostani anyagban szeretnék mutatni nektek egy baba ruhatárat. Nagyon sokan kérdeztétek azt, hogy mit vegyetek első alkalommal egy csecsemőnek, egy újszülöttnek, mik azok az alap ruhadarabok, amik kell, hogy legyenek, mibe kényelmes, mibe praktikus öltöztetni. Úgyhogy én ezeket mutatnám most meg nektek nagyon gyorsan. Első és legfontosabb alapkelléke a babának, a pelenkán kívül, ami ugye jóformán az alsó neműje, az a body, ugye ezek a különböző lent bekapcsolható mindenféle egyszerű kis ruhadarabok, ezekből mindenféle típus találhatok, vannak ezek a legegyszerűbbek, én ezeket szeretem a legjobban, ami alul három gombos, felül bele kell ugye bújtani, felülről kell belebújtatni a babát, ezek ilyen praktikusan vannak megvarva, hogy ugye jó nagy nyílás legyen, és a nagyfejű babáknak is kényelmesen beleférjen a kobakja. Hát ebből jóformán semennyi nem elég, nem is tudok számot mondani, hogy mennyit vegyetek, de mondjuk egy 10 darab szerintem jó, hogyha van. Egy babát előfordul, hogy napjában 2-3-szor is átöltöztettek, hogyha esetleg bekakil, bepisil, a pelusból valami kifolyik, kicsorog. Egyébként én azt gondolom, hogy az elején a hátulgombolós bádik nem túl praktikus. Az elején nekem stabil oldalfekvésben vagy háton aludt a Nathaniel, de a Benedikt is, és azért bármennyire jól megcsinálják ezeket a ruhadarabokat, nyomja szerintem egy kicsit a hátukat, illetve ennél még egyen jobb dolog van, az átlapolós body. Hozok egyet a szekrényből és mutatom. Ezek az átlapolósok, ez azt jelenti, hogy a pocak résznél duplán védi a babát, és ugye, ahogy ráadjátok, így át tudjátok egyszer csatolni, és még egyszer csatolni. Ugye a body alá, vagy a bodyra ugye kerül a nadrág tulajdonképpen. Én azt gondolom, hogy ebből a legpraktikusabb és legkényelmesebb, hogy zoknit ne kelljen adni a babára. Ezek a kis lábacskával megoldott nadrágok, ezek kényelmesek, igazából pofon egyszerűen feladható a babára, levehető róla, és én igyekszem egyébként mindenből ilyen alapszíneket választani, hogy minden body minden nadrággal párosítható legyen, hogyha éppen nem egyszerre kerül mosásba, és a többi akkor is jó, a kombinálhatóak legyenek, mert tehát odafigyelünk arra is, hogy a gyerek is divatos legyen, miért is ne. Egyébként vannak nekünk is olyanok, aminek nincsen lába, ez hát egyel kevésbé praktikus, mint a lábasok, de egyébként nagyon cuki, nagyon édes, icipici zoknikat lehet vásárolni, amiből egyébként mindent lerúg a baba magáról. Közben az én fiam itt sírdogál, úgyhogy kiveszem innen szépen a házikójából, és idehozom, mert ő is szeretne szerepelni, biztosan az a legnagyobb problémája. Szia, Nathaniel! Köszönjél a többieknek, akik néznek téged! Hello, hello! Egy laza mosolyt elengedett nektek. Nos, ezek az alapdarabok igazából azért is nagyon praktikusak, mert hogyha mondjuk van már egy nagyobb tesó, mint ahogyan nálunk is, akiért mondjuk szaladni kell az oviba, vagy akár együtt itthon vagyunk, és el kell szaladnunk a boltba, akkor nem kell a gyereket nagyon öltöztetni, szenvedni vele, hanem ha mondjuk otthon tartunk néhány kényelmesebb, puhább, nagyobb, ilyen lazább overált, akkor elég a babára ezt ráhúzni, arra a ruhára, ami ugye eredendően rajta van, és már tulajdonképpen indulhatunk is. Ezekből az overálokból nincsen kint a gyerkőcnek a háta, vagy dereka, igazából mindenhogyan védi, a lábára szintén cipőcskét nem kell adni semmit, mert ugye ezek ilyen lábbal megvarodtak, és a legtöbbnek még a kéz része is ilyen kis belebújtathatós, úgyhogy szerintem a legpraktikusabb találmányuk így az őszi-téli babáknál az overálok. Ezeket szintén különböző színben, vastagságban tudjátok vásárolni. Nekünk van ilyen kis szürke is, ennek ugyan nincsen lábrésze, de vagy ráadok a nanira két vastag zoknit, illetve két zoknit, egy vékonyabbat, egy vastagabbat, vagy azért vásároltunk neki is egy kis cipőt, tehát hogyha nagyon menőzni szeretnék, vagy olyan helyre megyünk, akkor szokott ő is cipőt viselni. Egyébként ezen kívül van még neki néhány ünneplős ruhája, ami azt jelenti, hogy egy-két nem annyira kényelmes, nem annyira bababarát és praktikus darab, de azért ilyen is kell nekünk. Ugye most ott a karácsony, az első ünnep, ahol ilyen kis nagyon cuki galléros pólót kapott, na és ezt viselte, illetve
Hát ehhez is mindenféle nagyon vagány, nagyon aranyos nadrágokat, ruhákat lehet vásárolni. Én azt szoktam mondani, hogy ezekből is azért igyekezzünk kényelmesebbet, puhábbat, jobb anyagot, jobb minőségűt választani, hogyha már nem is a legkényelmesebb ruhában van a gyerek, de legalább az puha legyen, meleg, komfortos, amennyire csak lehet. Így például van hozzá ilyen kis fehér nadrágunk, ez is jó kis vastag. Ez alá egyébként, hogyha nagyon hideg van és úgy mozdulunk ki, akkor szoktam neki harisnyát adni. Harisnyát is már lehet ilyen icipici méretben kapni ezekre a kis törpike lábakra, és így biztosan nem fázik meg a gyerkőc. Ezen kívül, amiket én még nagyon szeretek, azok a különböző melegítő szettek tulajdonképpen. Ezek ilyen vastagabb, hogyha nem overában viszem ki a Nathanielt, akkor ilyen kis pihepuha vastag melegítőket szoktam ráadni. Ezek ilyen kis kabátkának is megfelelnek, tulajdonképpen van nadrág részük is. Ezt is szintén az alatta itthon lévő ruhára húzom rá. És hát a meleg mózesben tulajdonképpen másra nincs is szükség, jól bebugyalálom, és a különböző nagyon vastag, kényelmetlen, durva jackikre szerintem szinte egyáltalán nincs is itt tényleg szükség. Amire még viszont van, azok ugye a sapkák, sálak, illetve kesztyűkérdés. A kesztyűkérdést én igyekszem amennyire lehet kikerülni, mert a nani utálja, hogyha a keze be van bugyalálva. Úgyhogy ha nem ezeket a megoldású ruhákat választom, amit az előbb mutattam, hogy ugye a kezére, ha elasztik már a mózesben, ezt így rá lehet fordítani, egyébként meg ki lehet bújtatni a kezét belőle, akkor ugye mégis marad a kesztyű. Én ilyen kis puha kötött dolgokat szoktam, ezek baby gardrop termékek, van neki mindenféle színű, van ilyen takarója, színben hozzáillő, van ilyen kis bohókás, kétbojtos, színes, úgyhogy hát nyilván a kínálat az végtelen, úgyhogy mindenki a saját ízlésének megfelelőt tud választani. Egyébként hát nyilván a határ itt is a csillagoség, rengeteg márkának, rengeteg terméke közül tudtok választani. Én azt mondom, hogy nem feltétlenül mindig az ár az, ami meghatározza a minőséget, például gyengébb, vagy például alacsonyabb árkategóriájú, de sokkal jobb minőségű termékeket is, mint például a Tesco-nak a termékeit. Mi nagyon szeretjük, nagyon sok pizsamája, illetve bádia van a Nathanielnek. Ja igen, még a pizsama kérdés, azt is kérdeztétek többen, miben altatom a Nathanielt. Ő egy rugdalózóban alszik mindig, és egy puha, vastag takaró van rajta. Egyelőre ő neki még nem vált be a hálózsák, bár vásároltam azt is neki, de amint látjátok, ilyen kis jóhúsiban van, és olyan kis tokás, hogy szinte nincsen nyaka, úgyhogy a hálózsák annyira felcsúszik neki a nyakához, hogy nyomta, zavarta, és nem tudott benne elaludni, úgyhogy őnála még a hálózsák várat magára. Hát azt hiszem, hogy nagyjából ezek a ruhadarabok azok, amire szüksége van egy babának, és remélem, hogy tudtam nektek segíteni, hogy ne vegyetek meg rengeteg felesleges ruhát és kütyüt. Hogyha van még kérdésetek, akkor pedig írjatok nyugodtan. Sziasztok!